Otthoni hotpot kisokos, tartsatok velem, ahogy lépésről lépésre bemutatom nektek, hogy mire lesz szükségetek ahhoz, hogy egy jó otthoni hotpotot meg tudjátok csinálni. Érdemes végigkövetni a videót, ugyanis a videó végén bemutatom a teljes bevásárlólistát. Első lépésben ugye a legfontosabb a hardware, hogy mivel főzzük meg az alapokat. Itt ugye, ha Kínában lennénk, akkor nagyon sokféle elektromos, szenes hotpot közül tudnánk választani, de sajnos Budapesten azért limitált azoknak a helye, ahol tudunk ilyenfajta hotpotot kapni, ezért muszáj alternatívákat nézni. Itt amúgy a Dunapandában találtam olyan elektromos eszközöket, ami tökéletes a hotpotozásra, de főzésre is jó. Például itt van ez az elektromos wok, amit itt kell bedugni, és ez a sima wokozásra tökéletes, és vannak különböző funkciók, ezért amikor bedugod és beleteszed a hotpot leves, remélem azért azt nem kell magyaráznom, hogy mi a hotpot, mert erről már annyiszor beszéltem korábbi videókról, és be is mutattam, de feltételezve, hogy tudjátok, hogy miről beszélek, ez a pot például tökéletes arra, van itt egy külön kínai nyelven a hotpot funkció, ami azt jelenti, hogy miután beteszitek a vizet, bedugjátok, akkor ő elkezd forni, először fedő alatt, majd leveszitek a fedőt, és ezt az asztal közepére rakva simán el tudtok kezdeni hotpotozni. Ennek ugye az az előnye, hogy nem csak hotpotozásra tudjátok használni, hanem itt főzésre van hozzá egy gőzölő is, ezért ilyen gombocokat is tudtok közölni benne. Most ilyen nagyon telefosoposnak is érzem magam. Hívják ezt a számot! Jó, ez nem a reklámnak a helye. Tényleg ez tökéletes egy otthoni hotpotozásnak az eszközelként, ami multifunkcionális is. Viszont mellette például találtam olyat is, ami hasonló funkciójú, ennek is már egy hotpot gombja, és ugyanúgy nyitott fedő alatt meg tudjátok főzni a leveseket, és ennek is van gőzfunkciója, szóval nem csak hotpotra jó. Viszont ezeknek a potoknak az a hátránya, hogy csak egy rekeszük van, ezáltal csak egyfajta leves alapot tudsz főzni. Otthon, mivel nekem van egy ekte hotpot potom, amit Kínából hoztam ide, ott 2 rekesz van, középen el van választva, így egyszerre tudok egy nem csípős és csípős alapot is csinálni. Egy másik alternatíva a rizsfőző, hogyha van otthon nektek, mert a rizsfőzőnek, ha olyan típusú, akkor van egy olyan funkciója, hogy levéve a fedelet ugyanúgy felforralja a vizet, és ezáltal a rizsfőzőn belül, mint hotpotot tudjátok használni az asztal közepére téve. Viszont a rizsfőzőnek ugye az a hátránya, hogy van egy ilyen fedő része, ami útban lehet, hogyha körbeüljük a hotpotot és főzni szeretnénk, de mutatok egy harmadik megoldást, ami szerintem a minimális befektetést igényel, egy hordozható indukciós főzőlap. Most a konkrét brand bemutatása nélkül azért mondom, hogy bármilyen indukciós főzőlapot oda tudjátok helyezni az asztal közepére, és a tetejére helyeztek egy indukciós fazekat, és funkcionál is hotpot főző fazéknak. A középső főző fazekon kívül érdemes még néhány evőeszközt is beszerezni, ugyanis ezeknek a fazekaknak a belseje karszmentes felületekből vannak, ezért nem érdemes nagyon fém evőeszközt használni, értelemszerűen elsődlegesen fapálcikát szerezzünk be. Itt nézem, hogy van ilyen hosszúkás pálcika, de hogy érdemes ilyen hosszabb pálcikát is beszerezni, hogy főzés közben ne forrázzuk meg a kezünket, és ha nem lenné annyira jó a pálcika használatban, akkor szoktam javasolni ilyen merőkanalat, szűrős merőkanalat, amivel ki tudjátok halászni az alapanyagokat, sok időt spóroltok vele, de vannak ilyen nagyobb lyukú szűrőkanalak is, szóval ilyeneket abszolút érdemes beszerezni, sőt az éttermekben gyakran az van, hogy minden vendégnek készítenek egy ilyet, és akkor mindenki tudja halázni. Csak arra kell ügyelni, hogy ilyenkor ugye sokszor az alaplében lévő chili paprikát, meg szecsuáni borsokat is kihalászátok, szóval érdemes kimerni, és pálcikával vagy villával kiszedegetni a fő hús zöldségrészeket.
Eszközlista kipipálva, természetesen érdemes még ilyen kis mély tányérokat, mártogatós tányérokat készíteni, majd a későbbi hotpotozáshoz, de most menjünk tovább az alaplé fűszerezéssel, ami a lelke a levesünknek. Itt az a jó hírem, hogy Budapesten óriási a választék. Kezdjük a csípőssel, a kedvencemmel. Általában én 2 brand közül szoktam választani, ezt a nagyon autentikus Chungkingi brandet, és ez egy ilyen tömörített tömbben van, látszik azért, hogy ilyen csilik, tele van csilivel, ott látható a szecsuányi borsok is, ezeket kell belerakni, vagy ezt a tömböt kell belerakni a leves vagy a fazé közepére, és felönteni forró vízzel, és feloldódik az egész. A másik pedig egy kevésbé zsíros, viszont olaj alapú csilis alap, ezt a 2 brandet tudom ajánlani. A másik alapléfajta pedig a nem csípős, itt viszont ezt a 2 fajtát szoktam én vásárolni, az egyik egy ilyen tényleg alapleves keverék, ebben vannak különböző kínai gyógynövények, és ezt ugyanúgy kibontjátok, beleteszitek a fazékba, és felöntitek forró vízzel, és van egy gombás, ilyen sokkal aromatikusabb, nem csípős alap, ezt is tudom ajánlani. Viszont vannak néha napja, amikor nem csak ebből a 2 ízvilágból választok, hanem van 2, amit még tudok javasolni, az egyik a savanykásabb ízű. Ehhez simán ezt a savanyú hal alapot, ez nem kifejezetten hotpot alap, hanem egy nagyon jellegzetes csípős savanyú hal alapként szokták főzéshez használni, de ez nagyon jól működik hotpotban is, illetve van egy paradicsomos nem csípős alap is, ezt most pont nem találom, de ezt itt a falon fogjátok látni, nem csak a Dunapandában, hanem sok ázsiai üzletben külön szekciója van a hotpot alapoknak, ott azért van bőven választék, és nyugodtan, bátran ki lehet próbálni különböző hotpot alapot. Eszköz kipipálva, alaplé kipipálva, most jön a mártogatós. Egy brandet mi mindig ezt használjuk, ez a bézs színű alapszósz. Ez ugye arra van, hogy beleöntjük a mártogatós tányérunkba, és amikor kivesszük az alapanyagot, akkor ebben mártogatjuk bele. Mivel pekingi vagyok, én ehhez a szezám mártogatóshoz ragaszkodom. Ennek van egy nem csípős, és van egy csípős alapja, de itt vannak olajasabb alap, ezt tengergyümölcseihez tudom ajánlani, de leginkább otthon ezt a 2 szoktuk használni. Az előkészületekkel nagyjából meg vagyunk, viszont egy dolgot még hozzáraknék a szószokhoz, ami szerintem hiányolhatatlan része a hotpotozáshoz, a friss koriander, amit nagyon szépen apróra vágva beleszórjuk a mártogatós szószba, és azzal együtt fogyasztjuk az alapanyagokat. És most végre eljutottunk oda, hogy mit is főzünk a hotpotba. Kategorizálva kezdjük a húsokkal. Szerencsénkre a budapesti ázsiai üzletekben a fagyasztó részegen általában elő vannak már készítve a hotpot húsok, gyönyörűen vékonyra szeletelt sertéshús, bárányhús és marhahús. Pekingiként nekem természetesen a bárányhús az elsődleges, ezt a brandet használjuk mindig. Édesapám azért néha szokott henteshez menni, lefagyasztja, és ő szokott néha a bárányhús szeletelni, de ha otthon én eszem, akkor ezt szoktam vásárolni, és ennek a brandnek létezik a marhahúsos és a sertéshúsos verziója is. Húsok után jöhettek a zöldségek, szóval teljesen tőled függ, hogy milyen fajta hotpotot szeretnél, lehet teljesen húsmentesen is. Zöldségek közül miket szoktunk? A zöldségek közül is amúgy nagyon nagy a rugalmasság, ami nagyon gyakori, a pakcsoly, amit ugye akár a sima üzletláncokban is lehet kapni, friss pakcsoly, ezeket nem is kell szerintem darabokra vágni, hanem így letöritek a leveleket, és a csípős vagy nem csípős alapba csak megfőzitek. Ezen felül igazából még nagyon sokfajta zöldleveles zöldségek közül lehet választani. Az egyik legegyszerűbb, és szerintem nagyon finom, a salátalevél. Ez is arra kell ügyelni, hogyha csípős alapot használtok, és ezt megfőzitek,
bithangul felszívja a csípős alaplevet, és azért eléggé csípni szokott. Ugye a zöld leveles zöldségeken kívül a gombáknak nagyon jól áll a hotpot. Itt is, ami az én személyes kedvencem, a laskagomba, az enoki gomba és a simei gomba. Gombák is nagyon felszívják a csípős alaplevet, de az a nagyon jó hír, hogy vannak ilyen vegyes gombatálak is, és az ördögszekérgomba is nagyon-nagyon finom a hotpotban. Ilyeneket nyugodtan lehet vásárolni a hotpotozáshoz. Húsok, zöldségek, gombák kipipálva jöhetnek a tofufélék, ami az én személyes kedvencem. Itt abszolút nem használnék selyem tofut, mert túl puha és szétesik. Itt vannak ezek a kínai tofuk, ilyen öregebb állaguk van. Ázsiai üzletben ilyet szoktam vásárolni, érezhetően kicsit keményebb az állaga. Ezeket kis kockákra vágjuk, és be lehet dobni a levesekbe. És persze tudom, nagyon sokan nem szeretitek a nagyon puha tofu, sajtos tofut. Ehhez van egy alternatíva, a tofu puff, ami már egy hőkezelt termék, és kicsit ilyen rántott tofura hasonlít. Ezeket is nagyon jól meg lehet főzni a hotpotban, és nagyon-nagyon jól felszívja a csípős alaplevet viszont. Itt a zöldség a kategóriánál arra kell ügyelni, hogy ne használjunk túl intenzív ízű zöldségeket a hotpotban, mint például az újhagyma, medvehagyma, illetve babcsíra se annyira finom a hotpotban. De ezt a kategóriát lezárva megyünk tovább a tenger gyümölcseihez, ami ismét egy nagyon népszerű kategória a hotpotozáshoz. Férjem örömére a rákok, garnéla rákokban kapható olyan rák, ami hámozott, tisztított rák. Én jobban szeretem a friss rákokat héjastól megfőzni, egyre zamatosabb lesz a leves is miatta, de férjem miatt mindig ezt szoktuk megvásárolni, kényelmesen bele lehet főzni a levesbe, és kiveszi, és egyből fogyasztható. Ezen felül természetesen kagylókat is lehet főzni a hotpotban, és tudom, hogy előbb mutattam nektek fagyasztott tengergyümölcseit, de én abszolút tudom ajánlani, hogy egy jó kis hotpotozáshoz frissen vegyétek a tengergyümölcseit. Ezek közül ugye vannak jó kis tintahalak, vannak ilyen kisebb tintahalak is, és tintahal csápok is, ami gyönyörűen megfő egy hotpotban, illetve ugye garnéla rákok, tigris rákok és kagylók is kaphatóak már Magyarországon több helyen, azokat is érdemes frissen beszerezni és egy jó hotpotban megfőzni. És akik ismeritek az ázsiai street food kultúrát, biztosan nem ismeretlen számotokra a fishball, meatball koncepció. Itt előre elkészített ilyen kis halgolyócskák vannak, nem teljesen halból, hanem vegyítik egy kis keményítővel, és láthatóan ez a brand, amit én szoktam venni, van egy kis tölteléke, leveses tölteléke is, ez nagyon-nagyon finom. Illetve, ha nem szeretnétek a halgolyót, akkor lehet a marhahúsgolyót és sertéshúsgolyót is használni. Itt például ez a brand, ez nagyon jó, szó szerint amúgy fordítva, pisilős marhahúsgolyó. Ez azért van, hogy annyi levet rejtettek a húsgolyóba, hogy beleharapsz és spriccel a leve, és pisilős marhagolyó. És persze, hogyha autentikus hotpotokról beszélünk, akkor kihagyhatatlan a belsőségek, és az egyik személyes kedvencünk apuval, a százpacal. Ha nem ismeritek a százpacat, akkor YouTube-on keressetek rá a pacal saláta receptemre, ugyanis amit magyar pacal pörköltben használunk, ugye az a mékas pacal, amit órákon keresztül kell főzni vagy abálni, viszont a százpacat, hogyha szép csíkokra vágunk, ahogy a pacal saliban is mutatom, akkor a hotpotban maximum 10-20 másodpercig főzzük, és fogyasztható is. Apukámnak a másik nagy kedvence, mostanában én kevesebbet eszek belőle, a vese. A vesét föl lehet csíkozni, vagy lehet redősen fölvágni, és azt is hotpotban gyönyörűen egy ilyen 20-25 másodperc alatt meg lehet főzni. A megfőzendő alapanyagok mellett egy dolgot azért még hozzátennék, ami nálunk nagy sláger, ez nem feltétlenül a hotpot része, viszont én azt mondanám, hogy köretként gyönyörűen passzol a csípős, nem csípős húsokhoz. Ezek a tépet lepények. Majdnem, hogy azt mondom, hogy ilyen leveles tészta állagú, fűszerezett lepények,
Ezt a brandet vásároljuk mindig, ez az eredeti ízű, nincsen fűszerezve, enyhén sós, és az abszolút kedvenc az új hagymás, és ennek a főzési ideje egy 2-3 perc, száraz serpenyőben beledobjátok, a saját kis zsíradékában megfő, vagy megsül, megfordítjátok, és készen is van. Nagyon-nagyon jól szolgál főleg a csípős hotpot után egy kis falatozásra, illetve még talán körethez kategorizálnám azt, hogy nagyon opcionálisan szoktunk tésztákat, ilyen friss, vékony tésztákat, vagy üvegtésztákat is belefőzni a hotpotban, de ezt nagyon-nagyon végére, mert annyira fölszívja a levet, hogy eltűnik a hotpot alap ezután. Természetesen biztos vannak mások, akik más alapanyagot is megfőznek a hotpotban. Én most leginkább azt szerettem volna nektek bemutatni, hogy én hogyan szoktam otthon egy hotpot vacsorát összerakni. A videó végére bemutatom a teljes bevásárló listát, hogy tudjatok bevásárolni, és ezek után nincsen más hátra, mint hogy a potot felállítjátok, kirakjátok az összes nyers alapanyagot, összegyűlik a család, mártogatások mindenki elég külön kihelyezve, és kezdődhet az otthoni hotpotozás. Ha tetszenek a videóim, akkor támogasd a munkámat egy lájkkal és egy bekövetéssel, akár egy kommenttel, hogy az algoritmus kicsit felpörgessük, illetve nagyon örülnék neki, hogyha küldenétek képet a legelső otthoni hotpotozásotokról, és mint mindig, hogyha van kérdésetek, akkor írjatok, és igyekszem segíteni. Sziasztok!